Kosárfonás, gyöngyfűzés, fafaragás, sártaposás. A Besenyszögi Falukutató Tábor idén 6. alkalommal nyitotta meg a kapuit. 82 besenyszögi kötődésű kisdiák ismerkedik egy héten át a település hagyományaival. Csattognak az ostorok a Besenyszögi Múzeum udvarán, ilyen és ehhez hasonló szabadidős tevékenységek közül választhatnak a 6. Falukutató Tábor résztvevői. Kosárfonás, sártaposás és madárles is várja a fiatalokat. Nemezelést, faragást, ilyen babaruha készítést. A táborozók lángost és kenyeret sütnek maguknak a reggelihez. Napközben a kézműves programok közül szabadon választhatnak. A lányok legszívesebben gyöngyöt fűznek és nemezelnek. Először bele kell rakni őket a vízbe és kinyomkodni jól a levegőt a szálak közül, ugye, és utána jól be kell szappanozni, és ebbe a szappanos langyos vízbe pedig ugyanúgy meg kell nyomkodni, hogy a szálak így egymásra belekapaszkodjanak, és utána pedig átkezdhetjük alakra formálni, és közben folyamatosan rakhatjuk hozzá például a színes gyapjút is. A szórakozás mellett tanulnak is a diákok. Az irányító segítségével megpróbáljuk behatárolni a főbb égtájakat. A szervezők célja, hogy a besenyszögi kötődésű gyerekek hasznosan töltsék ezt az 5 napot, megismerjék a népi játékokat és a település hagyományait. Az idén a régi háztípusokat kutatjuk, a kemence építések történetét, és olyan embereket interjúvolunk meg, akik még maguk is építettek kemencét, és hogy hogyan épültek a besenyszögi kemencék. Mivel nincs kemencéjük, úgy döntöttek, építenek egyet a tábor ideje alatt. A munka legélvezetesebb része a sártaposás, amiben mindenki szívesen részt vesz.